Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Miskolc visszafoglalása után pár nappal, 1919. május 30-án kezdetét vette a Vörös Hadsereg legsikeresebb hadművelete, az északi hadjárat, melyet a csehek által megszállt, hajdan Magyarországhoz tartozó felvidéki területek elfoglalásáért indítottak. A hadjáratban 73 zászlóalj és 46 tüzérüteg vett részt. Stromfeld Aurél vezérkari főnök a zászlóaljak több mint felét a front jobb szárnyán, Miskolcnál vonta össze, de még így sem rendelkezett jelentős túlerővel a csehekkel szemben ezeken a részeken. A tüzérség azonban fölényben volt, így itt elsősorban az ő haderejükre lehetett számítani. A kora hajnali órákban a tüzérek előkészítő munkája után megindult a magyar seregek első nagyerejű rohama. A csehek kétségbeesett erőfeszítéseket tettek, hogy a támadást felfogják és állásaikat megtartsák, de már a kora reggeli órákban meggyengült az ellenállásuk. Első állásaikat elhagyva észak, illetve északnyugat felé menekültek, mely ezekben az irányokban lehetővé tette a vörös seregek előretörését. Már az első nap jelentős sikereket hozott ezen a területen. A Vörös Hadsereg csapatai elérték Szikszót, Putnokot, Bánrévét, a nemzetközi egységekkel megerősített 80. dandár egy lendületes átkaroló támadással megfutamította az ellenséget és bevonult Losoncra, az első dandár pedig Balasagyarmatot és Ipolyságot foglalta el a Dunai hajóraj támogatásával. Egyedül az északkeleti front tartotta magát, mivel az itteni cseh csapatokat román seregek egészítették ki, és természetes védővonalak, folyók szögletei segítették ellenállásukat. A tüzérség legfélelmetesebb fegyverét, a 30 és feles nagyágyút vetette be ellenük. Akkora dörrenéssel és földrengéssel járt minden lövés, hogy Turcsányi Olivér, a Vörös Riport film operatőre többed magával együtt a vasúti töltés fedezéke mögé vonult, s úgy örökítette meg a hatalmas acélszerkezetet. Az ágyú tüzéreinek is csak kellő távolságból, templomtoronyból vagy más magaslatról adták az utasítást telefonon, hogy pontos számítások alapján lehessen a támadást végrehajtani. A tüzérek között maga Böhm Vilmos hadsereg főparancsnok is megjelent. A teljes frontvonalon telefonhálózat segítette az információk, parancsok gyors átadását a hadmozdulatok egyéb területein is. A műszaki egység a mozgócsapatok után folyamatosan építette ki a telefonvonalat, hogy állandó legyen az összeköttetés a parancsnoksággal. A cseh hadsereg mindent bevetett, hogy még nagyobb erőt mutasson, így több repülőgépet is harcba küldött, hogy a frontvonal mögötti városokat és falvakat bombázzák. Ez azonban semennyire se vette el a magyar csapatok támadókedvét. A Vörös Hadsereg repülőosztagának elvitathatatlan érdeme volt a gyalogság és a tüzérség sikeres előrenyomulásában. Az egyik pilóta, Bernárd Mátyás például teljes ütegeket futamított meg, bombáival hatalmas pánikot keltve a magukat még erősen tartó cseh seregrészek között.
Majd mikor merészen túlságosan alacsonyra, 250 méterre szállt az ellenség fölé, gépfegyver tűzbe került és ellőtték jobb karját. Lélek jelenlétének köszönhetően félkézzel irányítva gépét, sikerült épségben visszavinnie és letennie a magyar arcvonal mögé. A sérült Bernard pilótát, csak úgy, mint a többi sebesült katonát, azonnal kórházba szállították. A repülők mellett a 4-es és 12-es páncélvonatnak volt még hatalmas szerepe a vörös csapatok győzelmeiben. Parancsnokaik Fox Aurél és Kac Dezső voltak, akik a tüzérekkel, gépfegyveresekkel és mozdonyvezetőkkel együtt leleményesen és bátran segítették a vonalakban harcoló vörös katonákat. A 12-es páncélvonat egy alkalommal több mint 50 kilométerre merészkedett be a cseh vonalak mögé, bravúrosan megtévesztve az ellenséges katonákat, hogy már menekülésre sem volt idejük, mikor a páncélvonat ágyúja és gépfegyverei eldördültek. A június 1-i hadi jelentés szerint az elmúlt 2 nap alatt a Vörös Hadsereg a szárazföldi, vízi és légierők együttműködésével a cseheket a Dunától északra, egészen a Hernádig a teljes arcvonalon megverték. Az ellenséges csapatokat visszaszorították az elfoglalt városok Szikszó, Sajó-Szentpéter, Putnok, Bánréve, Rimaszombat, Losonc és Ipolyság mögé. Június 1-én a budapesti csapatok jól szervezett tüzérségi előkészítés után megverték a románoknak a Tiszától északra álló erejét. Ezáltal sikerült áttörni a román és a cseh front érintkezését.